vág ki. Kezdjük el erre. Let me tell you something. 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 Right now, right now. Right now, right now. Right now, right now. Right now, right now. Got a real good feeling. Got a real good feeling. Like there is lightning deep in my bones. Got a real good feeling. I won't hit no ceiling. I'm going higher than I've ever known. Got a real good feeling. Sziasztok! Itt van velem Eszter és Balázs, és ma 30 érdekes tényt fogunk elmondani Svédországról és a svéd emberekről. És várj, hogy kezdjem el? Csak mondjam. Kifejezetten érdekes, hogy nincs készpénz, tehát még konkrétan a buszon is, hogyha szeretnél egy jegyet venni, akkor kártyával kell fizetni, meg csak azzal tudsz. Meg van ez a nagy találmányuk, a Swish. Ez az, ami ha tényleg svéd vagy, akkor van ilyened, és ez gyakorlatilag az, hogy egy QR kóddal keresztül tudsz azonnal pénzt küldözgetni a másiknak. Mondd el a sztorimat is, amikor megkérdeztem Fridát, hogy te Frida, amúgy miért lámpát tesztek az ablakba? És rám néz, mert mi más tennénk oda? Nekem egyébként főleg a karácsonyi időszakban tűnt fel, hogy tele van pakolva lámpával a svédeknél az ablak, és tényleg, hogyha bemész egy svéd házba, az első dolog, amit észreveszel, hogy csurig van rakva mindenféle, tehát ilyen kövek, virágok, gyertyák, rengeteg gyertya, lámpák, akkor egy csomóan belógatnak lámpát az ablakba, tehát felülről, és azt látod, hogy nem látsz ki az ablakból, mert ott van a lámpa. És nem csak oda, hanem mindenhova lámpákat pakolnak. Egy ebédlőasztal fölött szinte szemmagasságba lóg be a lámpa, tehát hogyha az asztal fölé hajolsz, akkor simán bevered a fejedet. A svéd ház egyébként a legtöbb ház fehér belülről, és olyan bútorokat használnak, hogy minél világosabbnak tűnjön. Szerintem ez azért is van így, mert nagyon sötét van az évnek elég nagy részében. És szóval nagyon letisztult berendezés van a házban. Egyébként véletlen elő is fordul, hogy valamelyik ablakpárkány nem elég széles, vagy ne adj Isten nincsen, akkor odaraknak hozzá egy ilyen kis rácsos fából készült valamit, amire még pluszba tudnak pakolni, hogy azért így két rétegben legyen egymás előtt mögött. És a legnagyobb érvágás ez szerintem az, hogy itt, ha gondolsz egyet este 9-kor, hogy lemennél a boltba egy jó sörért, ezt nem teheted meg, mert itt olyan trafikok vannak, mint nálunk a dohánytermékkel, csak itt az alkohollal csinálják ezt. És tudjátok miért? Azért, mert az 1600-as években majdnem meghalt mindenki alkoholizmus miatt ebbe az országba, úgyhogy az állam a kezébe vette az irányítást, úgyhogy létrehozta ezt a monopóliumot, úgyhogy a System Bolaget nevű csodás helyre kell venni, ami egyrészt nagyon jó, mert van a helynek egy jó hangulata. Tehát olyan, mint egy kis cukorkabolt felnőtteknek, és úgy mindig összejönnek ott az emberek, meg nagyon jó a választék, és az emberek, tehát az ott dolgozók értenek ahhoz, hogy mit keresel. Viszont elég kellemetlen, főleg, hogy nincs itt a közelbe, tehát itt van 500 alkoholista diák, és a legközelebbi System az 4 kilométerre van. Lányoknál figyelhető meg, hogy nem annyira divat a csőgatya, szóval egy csomóan járnak trapéznadrágban, és egyébként, hogyha felül szebben is öltözködnek, ami egyébként annyira nem jellemző, mivel a lányok elég fiúsan öltözködnek, szóval, hogyha felül ki is öltöznek, felvesznek hozzá egy hatalmas fehér sportcipőt, ami így az egész képet így lerombolja, és felvesznek egy óriási pulcsit, aminek az elejét betűrik a nadrágjukba, amilyen megint szerintem egy picit olyan bután néz ki. Teljesen mindegy, hogy kint 15 fok van, vagy -5 fok van, a nadrágjuk, tehát a farmer nadrágjuk egyszerűen annyira rövid, hogy a bokát sem takarja. És van egy hatalmas sportcipő, és fölötte az ekkora bokájuk, és akkor utána következik, nem tudom, egy 10 centi után a nadrág, tehát nagyon, hogy nem fáznak. De tényleg. Ha végigmész, mondjuk teszem azt egy Aldis ilyen friss pékáru soron, meg a Willys friss pékáru soron, akkor az Aldiba úgy szerintem több a sós, mint az édes. Itt a Willysbe pedig van 2 sor az édesnek, kanelbule, meg a vanilybule, meg a csoda dolgok, tele cukorral. Tehát van benne egy csomó cukor, és még biztosra mennek, hogy a tetejére is tesznek egy csomó cukrot. Tehát eleve édes, és még meg van cukrozva. Igen, van 25 féle fánk legalább. Minimum.
és akkor vannak ezek a lekváros közepű dolgok. Nagyon finomak, de Igen, borzasztóan az ilyen ügyesek. leveles tésztás. Igen. Mi Hát, van még? meg itt ugye ezek a különböző boltok, a Go-Banán, ezek. Tehát Igen. egy bolt, amiben csak édesség van. Arra specializálódott bolt. Igen, és nem kisgyerekek járnak oda. Nagy gyerekek, mint mi? Volt a buli az Akába, és előtte voltunk alapozni, és akkor mentünk a buli hely felé, értelemszerűen az overálba, és akkor ismerősöm lemaradt mögöttem, és megkért, hogy addig fogjam meg a sörét, és akkor már szaladt utána, és kitartottam így a sört, és jött velünk szembe egy kutyát sétáltató néni, és felnevetett, és mondta svédül, amit értettem, hogy milyen vicces látvány volt, hogy szalad a barátom a sör után. Tehát, hogy csak úgy random megszólítanak, és így Igen. nevetnek veled együtt a dolgokon. Meg egyébként köszönnek is. Tehát, hogyha nem tudom, sétálsz egyedül, és tényleg tehát nem tömegbe vagy, hanem úgy látványosan egy emberrel találkozol, akkor ő biztos, hogy rád fog mosolyogni, meg rád fog köszönni. Tipikusan szerintem olyan Meg- emberek, akiket ahol csak lehet, lehúzzák a sóher, ilyen turista csapda Erre helyet. még nem gondoltam egyébként, Tehát a de svédek lehet. tipikusan olyanok, hogy lehúzzák őket, és aztán még örülnek, hogy milyen jól jártak. Már nem feltétlenül kellemesen naívak. Nekem ez a benyomásom. Svédek nagyon bíznak az emberekben, és ezért szerintem könnyen kijátszhatóak, és kedvesek, jóindulatúak, és mindenkiről, tehát akit nem ismernek, eleve azt feltételezik, hogy jó. És nem azt feltételezik, hogy rossz, és el kell nyerned a bizalmát, hanem eleve bíznak benned, és el kell veszítened a bizalmát, ami már a kezdetektől megvan. Ja, nincs ez a... Nem fordítva Nem működnek. idegenként kezelni. Nem, hanem úgy kezelnek, hogyha találkoznak valakivel, ő biztos, hogy megbízható, hogy becsületes, hogy őszinte, és amikor kiderül, hogy esetleg nem igaz, utána van ennek vége. Most nagyon svéd szokást csinál, mert sétálunk a természetben. Sétafikálunk. Igen. Nem, ez nem sétafika. Mi lenne a sétafika? Sőt, mi az a fika? Elmondom én a fikát. A fikát. És mi a fika? A fikázás azt jelenti, hogy a svédek isznak egy meleg italt, ami lehet kávé, lehet tea, lehet forró csoki, valamilyen meleg, nagyon finom ital. Ehhez esznek valamilyen édességet, ami általában valamilyen péksütemény, tehát lehet a fahéjas tekercs, vagy a kardamomos tekercs, Sokládból. vagy a Sokládból, csokilabda, a csokigolyó, és emellé pedig ülnek, lazulnak és a barátaikkal társalognak. építik a social networköt. Így van. És naponta legalább 3-4-szer kell fikázni, attól függően, hogy mennyire aktív az a nap, mert az óra felénél kell egyet fikázni, bármilyen a munkahelyen is kell fikázni. Így van. Igen. Tehát ez egy nagyon szerves része a napuknak. És akkor mi az a sétafika? Amikor sétálsz és közben fikázol, És ezt ki találta ki? te találtad. Köszönöm. Itt jön Söpping környékén, az autópályán maximum 110-zel lehet menni. Ez nem tudom egyébként, hogy az ország többi részére is igaz-e, Tudom. mert azért ez elég para lenne. Nem, Igen. itt 130-es van. Hol? Mármint, hogy Hogy alapvetően alapból, az igen. autópályán. És nem igazán vettem észre azt, hogy a svédek ezt nagyon átlépnék. Tehát, hogy nem úgy történik a közlekedés, hogy tényleg mész, ahogy tudsz, amikor nincs senki az utakon, hanem még akkor is, hogyha nagyon-nagyon alacsony a forgalom, akkor is, ezt hogy mondják, szóval még akkor is, amikor nagyon kicsi a forgalom, akkor is betartják, ahogy csak lehet. És nagyon előzékenyek? Ezt arra mondják? A zebrán? Aha, Figyelmesek. igen, nagyon figyelmesek, már sokkal korábban lelassítanak az úton, amikor látják, hogy te Igen. a zebránál vagy. Igaz? Igen. Így van, viszont cserébe a biciklisek meg a gyalogosok sose néznek szét, se jobbra, se balra. És például a biciklivel egy gyilkosság közlekedni. A Jesszus. többi biciklis miatt. És mi A van a... sulinál van egy ilyen kereszteződés a bicikli úton. Ja, aluljáróból kijön az egyik út, Igen. és ott sose néznek jobbra meg balra. Közben te meg jössz a lejtőn. Tényleg? Tudom. Én ott éveleje óta már legalább 10 balesetet láttam. Minden körforgalomban van egy kis tábla, ami elmondja, hogy milyen neve a körforgalomnak. Ez nagyon cuki. De ezt láttátok? Majd Hát ahogy nézzétek te meg. írtad. Még Igen. nézzétek majd meg, tök jó. Jó. Itt nem olyan kávét isznak, mint mi, hanem nagyon vizes kávét isznak, tehát nem adagolják túl a koffein, csak sok fekete színű löttyöt töltenek magukba, de nehéz rámondani, hogy kávé lenne.
de sokat isznak. Svédek nagyon nagy százaléka beszél angolul. Eddig én nem találkoztam olyannal, aki nem beszélt volna. És ahogy mondod nekik, hogy nem beszél svédül, vagy látják, hogy nem nagyon jön össze, amikor próbálkozó svédül beszélni, akkor nagyon kedvesek, megértőek és átváltanak angolra. Igen, ez mondjuk megnehezíti azt, amikor svédül szeretnél gyakorolni. Igen. Itt meg vagy kövezve, hogyha cigizzel, mert ugye ez nem egy környezetbarát dolog, úgyhogy ők kitalálták a saját dolgukat, a snooze, valamelyik. A lényeg, hogy ilyen kis párnácska, amiben ugyanúgy dohány van, meg jó sok nikotin, felteszed ide az innyedhez, és van akinek kellemes, van akinek nem, elvileg egy kicsit mentolos, de ugyanaz a lényege, mint hogyha cigiznél, csak a kátrány meg ezek nélkül, úgyhogy egy jó kis nikotinsok. És egy ilyen kicsit olyan parti hangulata van, tehát a partikban nyomják nagyon. Tudtommal csak Svédországban és Norvégiában lehet hozzájutni, mert az EU-ban be van tiltva. Amint a mellékelt ábra mutatja. A svédek nagyon szeretnek kijönni a természetbe, ezt megteszik rögtön, hogy jó az idő, és igazából bármikor, bárhova jössz kisétálni, akkor biztos, hogy fogsz találkozni emberekkel, és ahogy már ezt elmondta, biztos, hogy köszönni fognak neked. Szóval, hogyha egy-egy ember találkozik, akkor biztos, hogy valamit fognak egymásnak mondani, illetve itt megemlíteném azt is, hogy nagyon sokszor a svédek megkettőzik a szavakat, amiket mondanak. Például nem azt mondják csak, hogy simán, hogy hey, hanem hey, ami a szia, vagy azt mondják, hogy tak, ami köszi, és nagyon sok ilyen duplikációjuk van a szavaknál. Ezt egy videóban láttam egy svéd csajtól, hogy nagyon gyakran, ugye Észak-Svédországban kevesen élnek, és abból a kevés emberből is sokkal kalandvágyóbbak a lányok, mint a fiúk, tehát ők amint megtehetik, eljönnek azokból a falvakból és elköltöznek a nagyobb városokba, például Stockholmba vagy Malmöbe, és a fiúk viszont ott maradnak, ők sokkal később fognak elköltözni, és ezért olyan problémák alakulnak ki ezekben a kis falvakban, hogy túl sok fiú van, a túl kevés lányra, és így nem találnak maguknak sajnos párt. Ami nagyon szomorú, viszont legalább akkor a fiúk is összeszedik magukat, és elköltöznek a városba, és kezdenek magukkal valamit, és így találhatnak végre svéd feleséget. De akkor most már rá is kanyarodnék arra a témára, hogy nem annyira szoktak a svédek házasodni, viszont ennek ellenére, ha házasodnak, akkor fiatalon házasodnak, viszont a vállások aránya is magas. Tehát a nap végén nem fognak kikötni egymás mellett, azt kell, hogy mondjam. Van nekik egy személyes névmásuk arra, ami nem is fiú, nem is lány? Igen. Vagy mindkettő. Hát vagy egyik sem, igazából lényegtelen. A lényeg, hogy legyen egy olyan névmásuk, személyes névmásuk, ami ugye nem is női, meg nem is férfi, nem, mert a svéd is olyan, mint az angol, hogy van ki, meg si. Igen. És ők kitalálták maguknak, tehát ezt mondták is talán svéden, hogy elmúlt 20 évben találták ki, hogy legyen egy ilyen névmásuk is. De és használják is? Hát a fiatalok elvileg, a tanárunk azt mondta, hogy a fiatalok használják, de hogy ő például sose használja. Itt közbevágnék a Henről, bocs, most engem látni amúgy, hogy én azt tanultam svéd órán, hogy amikor ezt valaki használja a rendes szóbeszédben, akkor ez azt jelenti, hogy ez az ember nagyon egyetért ezzel a szóval, és kifejezetten mondani akarja azt, hogy ez egy gender neutral word, szó mi ez? Nemmel meghatározott szó, és egyébként pedig még törvényekben használják ezt, hogy ne kelljen mindig leírni, hogy he vagy she. Tudtok egy jó svéd viccet? Nem is tudok svédül. Volt valami vicc egyébként, amit még akkor mondtak, amikor még otthon jártam svédre. És akkor mondta a tanárunk, aki egy magyar fiú volt, hogy a tetőn ül egy boszorkány és egy okos norvég. És beszélgetnek, hogy melyikük ér le előbb a tetőről. És a boszorkány azt mondja, hogy én le fogok repülni a seprőmön, és én előbb leérek. Az okos norvég azt mondja, hogy én leugrok, és én előbb leérek. És melyikük ér le előbb? A boszorkány, mert okos norvég nem létezik. Ez jó volt. Jó volt? Ez jó volt nagyon. Van valami ilyen kis versengés Hát a norvégokkal, meg... Nem, csak itt ez a dán, norvég, finn, svéd. Igen. Mikor Finnországban voltam, akkor is mindenki mondta, hogy jó arcok a svédek, csak
Nem szoktak nagyon genya vicceket mondani ezeken kívül. Arról tudtok esetleg valamit mondani, hogy mindig azt mondják, hogy oly? Ez egy ilyen indulatszó. Ha Hát ez olyan, mint az aj. meglepődnek, ha valami közeleg, tehát hogy látod, hogy valaki el fog esni a biciklivel, de hát ez a oly. Hát meg hogyha leejtenek valamit kezükből, és így utána nyúlnak, hogy oly! Így. És ez nagyon vicces. Külföldről is szokták használni a svédek. Szóval, ha látsz egy random embert külföldön, hogy azt mondja, hogy oly, az valószínűleg svéd. Lehet. Ez olyan, mint a franciáknál az ollala. Csak ez a svéd, oly. Oly. Itt megtanulhatjátok a videóban, hogy azért tegeznek mindenkit, mert régen mindig a szakmájuk szerint szólították meg az embereket, tehát professzor, vagy doktor, vagy ilyesmi, és egy idő után nagyon fárasztóvá vált, hogy nem tudták mindenkinek a szakmáját, és ezért volt, azt hiszem, az 1800-as évek végén egy ilyen tegezés szabálybevezetés, és akkor azt mondták, hogy jó, akkor mindenki tegezzen mindenkit. Ezek okosabbak, mint hittem. Igen. Ez a Nils Holgersson könyvben is így van. De tényleg, és olvassátok el, mert ez egy tök jó dolog. Hogy például ott van, vegyük Nils Holgerssont, Igen. aki Nils Holgersson Holger fia. És az ő apja a könyv szerint Holger Nilsson, tehát Holger Nils fia. És régen a nevek úgy szálltak apáról fiúra, illetve lányra is, hogy mögéjük tették azt, hogy Son, az apa keresztnevén mögé tették, hogy Son, vagy az, hogy Dottir. És így képződött a gyerekeknek a vezetékneve. És egy idő után ezzel leálltak, és utána most már a gyerekek az apuka vezetéknevét viszik tovább ugyanúgy. Akkor Scarlett Johansson svéd? Lehet. Abszolút. Meg lehet. Abszolút. Amúgy ez nem is volt benne a listában, de hogy az abszolút egy tök svéd szó. Az nagyon. Precíz. Igen, hogy ezt nagyon sokszor használják, és az abszolút vodka is svéd. Ez egy Igen. extra fun fact volt. Ugye a svédek Ja, hogy a szomszédjukkal nem szoktak elvileg beszélgetni direkt, nem úgy, mint ők, mert hogy inkább megvárják, hogy kinéznek elvileg a kulcsukon, és megvárják, amíg elmegy a szomszéd, és csak utána mennek ki, mert nem akarnak velük beszélgetni. de mindenki mással meg olyan szívesen szóba állnak. De a Olyan, szomszédjaikkal hogyha nem. már egyszer szóba állnak veled, akkor nincs problémáik, de nem feltétlenül szeretnek kezdeményezni. Lehet. Igen. Svédországban minden 9. svéd vegetáriánus vagy vegán, és ez azzal is van kapcsolatban, hogy nagyon figyelnek a svédek a fenntarthatóságra, rengeteg olyan cégük van, ami fenntarthatósággal kapcsolatos, például rengeteg slow fashion márka van, rengeteg ilyen startup van, épp most látom, hogy csinálnak ilyen harisnya újrahasznosítást, meg mindenféle ruha újrahasznosítást, és például van itt az étteremlánc, ami a Max nevet viseli, ott is egy csomószor ki van írva, hogy mennyire környezetbarát az a hamburger, amit éppen árulnak, szóval ezekre ők nagyon figyelnek. Meg ha megnézed a bevásárlóközpontban, az összes ilyen kakaópor, kávé, meg ilyesmi mind fairtrade-es. Tehát Igen, nem is tudsz nem fairtrade-eset találni. így van. Ettél már vegán szalonnát? Én Vegán békönt? Pedig van ilyen. hol? Emlékszel, amit rátett a pizzára? Igen, én már ettem ilyet, és egyébként, ha nem mondják, nem feltétlenül tűnik föl, hogy nem igazi hús. Az érződik rajta, hogy nem olyan jó, mint az igazi magyar alföldi hús, de Hogyan? Na és az utolsó fun fact. A borzos történet legenda szerint a borzok nagyon szeretik megharapni az embereket, és addig nem nyugszanak a harapásból, amíg nem hallják annak a hangját, hogy eltölt egy csont. Ezért a svédek mindig szoktak magukkal vinni kirándulásra ezeket a nekkebrődöket, amilyen kétszersült, és azért teszik azt a kirándulás során, hogy ahogy hallják a borzok, hogy törik ez a kétszersült, akkor meghallják ezt a csonttörés hangot, és akkor már nem akarnak megharapni, mert most már meghallották ezt a számukra édes hangot, hogy valakinek már eltölt a akkor csontja. azt mondanád, hogy én ne túlázzak enélkül a kétszersőtnél. Így van, mert bármikor egy borz megharaphat. Bármi más fun fact? Van egy csomó trambulinjuk. Minden második kertben van egy trambulin. Nagyon sokszor úgy reagálnak valamire, hogy
És ezzel, ez borzasztó idegesítő. ugye? És nem tudod, hogy, tehát lehet azért mondják, mert szerintem, ez csak az én elméletem, hogy azért mondják, mert nem akarnak konfrontálódni. És ezért nem mondják ki azt, hogy egyet értenek, vagy nem értenek egyet, hanem, jeleznek, hogy még figyelnek. Hogy figyelnek, és néha... igen. És ez és nem nagyon az sokat meglepődés. hümmögnek. Nagyon sokat hümmögnek, és nem tudod eldönteni, hogy azért hümmög, hogy igen, ez igaz, vagy azért, hogy hát pont nem. Igen, amikor először találkoztam vele, ez nekem nagyon fura volt. Tehát így sztorizak, és hallod? így... De ez nagyon igaz. Nem vetted még észre? Nem. Ez tényleg így Pedig van. folyamatosan Tényleg? tolják. Lehet azért, mert én is mindig hümmögök, mert már svéd vagyok. Tehát. Lehet. Egyébként itt én is rászoktam erre, hogy amikor hazamentem és elmentem sörözni az ismerősök, és így sztoriztak így... És így... Bármi más. Ne felejtsetek el követni a videót. Követni a videót, feliratkozni. Bocs. Én amúgy lennék svéd. Tényleg? Én fura lennék svéd. Balázs, te lennél svéd? Nem tudom. Szerinted mit kéne azt tenned, hogy igazi svéd legyél? Szerintem nagyon sokat kéne itt dolgozni, valószínűleg, hogy állampolgárságot kapja. Ez Szerintem nem lehet olyan nézni, de egyébként EU-sként nem kell állampolgárságot Ez szerezni, is de addig igaz. úgysem vagy svéd, amíg nincsen a swissed. Az is. Mindennel egyetértek. Swisshez egyébként svéd telefonszám kell, igaz? Meg person nummer. És Meg personal number, bankék. meg bank ID. Igen. Tehát Igen. az, ha már olyanod van előtte, annyi minden kell, ami miatt már majdnem svéd, hogy ha már az megvan, akkor már svéd vagy. Köszönöm az együttműködést. Mi Mi is köszönjük. Na csá. Got a real good feeling. Na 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 na. Na jó van, köszönjünk el, mert leszakad a karom.